I was talking to Wayne a couple of days ago, Néhány napja Wayne-nel beszélgettem, and he said, in our compensation plan, azt mondta, hogy a mi kompenzációs tervünkben marketing director is the most difficult when you put all the factors ha minden faktort figyelembe veszünk, akkor a marketing direktor a legnehezebb to reach. lépés. So if you can reach marketing director, Hát el tudod érni, you can reach R&D. akkor már el tudod érni utána az R&D szintet is. And you think if you can reach R&D, can you hit NMD? És hogyha el tudod érni az R&D-t, akkor már el tudod érni az NMD-t is. And if you hit NMD, could you hit IMD? És hogyha NMD-t is, akkor IMD is tudsz lenni. That's right. Szóval így működik. How many IMDs do we have in the room? Hány IMD van itt a teremben? I like it. Some of you said yes because you profess it. It's yours. Ugye? And some of you are like, I don't know if I can ever be IMD. És lehet, hogy valaki azt mondja, hogy hát nem tudom, lehet belőle valaha is IMD. I'm proof that anybody here in the room can be Én vagyok a IMD. bizonyíték, hogy mindenki, aki itt van ebben a teremben, simán lehet IMD. So by the time you leave this room, you're going to know exactly what to do. Mire ebből a teremből ki fogsz menni délután, pontosan tudni fogod, mit kell ahhoz tenned, hogy IMD legyen. We promise you that. Ezt megígérhetem. The question is, are you going to do it? A kérdés csak az, hogy meg fogod-e csinálni. Everything we do is for one of two reasons. Ugye minden, amit teszünk, az két ok valamelyikére vezethető vissza. Gain pleasure Ahhoz, hogy több örömünk legyen, and avoid pain. vagy hogy elkerüljük a kellemetlen érzéseket. That's it. Ennyi. Every day you wake up in the morning Minden áldott reggel, amikor fölébredsz, is the pain of not paying your bills ott van az a kellemetlen fájdalom, hogy nincsenek kifizetve a számláim, greater és ha ez nagyobb, mint than the pleasure az a öröm, of sleeping till noon. hogy milyen jó lenne még aludni egy kicsit tovább, With your business of World Ventures ugye a World Ventures üzletedben, is the pleasure of hitting IMD az az öröm, hogy eléred az IMD szintet, greater nagyobb, than the pain. mint az a kellemetlenség. Or what are people going to think about you? Hogy az emberek mit fognak majd rólam gondolni, Of the pain, vagy az a fájdalom, what if they say no? mi lesz, ha nemet mondanak nekem, Of the pain, vagy az a fájdalom, what if they laugh at me? mi van, hogyha kinevetnek, 98%ers, vagy a 98%. they care what other people's opinions Azzal foglalkozik, hogy másoknak mi a véleménye róluk. of them. Why? Miért? Because they don't have a good enough opinion of themselves. Mert saját maguknak, önmagukról egyszerűen nincs elég határozott jó véleménye. The 2%ers A 2%-nak, are confident in who they are. akik pontosan tisztában vannak azzal, hogy ők kik is valójában, It does not matter what other people think of them. szóval nekik abszolút nem számít, hogy mások mit gondolnak róluk. Their opinions do not change who they are. Hiszen a mások véleménye abszolút nem változtat azon, hogy ők kik is valójában. They don't allow other people's opinions to determine how they feel. És nem engedik azt, hogy a mások véleménye határozza meg, hogy hogy érzik ők önmagukat. As long as you are being who you are meant to be, doesn't matter what anybody thinks of you. Amíg te úgy érzed, és tisztában vagy vele, hogy te ki is vagy valójában, addig tök mindegy, mit gondolnak rólad mások. How many of you believe that? Ki az, aki ebben hisz? We believe it, Mi abban hiszünk, but do we own it? amit most elmondtam, de hányan vannak, akik ezt úgy tényleg sajátjuknak vallják? So when you leave here, Hát ugye most, ha majd innen kimész, I want you to start paying attention to the thoughts that start. azt akarom, hogy kezdj el odafigyelni a gondolataidra. You're going to know exactly what to do. Vagy hogy pontosan tudod, hogy mit kellene csinálnod, Are you going to do it? aztán csinálod-e. And if you're not doing it, És ha nem csinálnád, what's the thought akkor milyen gondolatok jönnek minden? that's preventing you from Ami doing it? visszatartanak, hogy elkezd csinálni. Is the pain greater than the pleasure? Hogy a fájdalom, a kellemetlen érzés nagyobb, mint az öröm.
I'm gonna give you guys a secret. Mondok még egy titkot nektek. If you can figure out a way Hogyha lenne egy olyan mód, to create enough pain hogy elegendő fájdalmat tudjál teremteni, for you to take action every day, hogy minden áldott nap elkezdjél végre csinálni valamit, your life will be different 1 year from minden a now. világot teljesen más lenne az élet. Why am I here right now? Miért vagyok én most itt? Because when I saw World Ventures, Amikor láttam a World Ventures-t, there was so much pain in my life annyi fájdalom volt az életemben, that I needed to change. hogy muszáj volt változtatnom valamit. Some of you don't have enough pain. Vannak itt páran, akiknek még nem fáj eléggé. Is that true or true? Az igazam van, vagy igazam van? Can we give you the gift of pain? Tehát akkor mondhatjuk úgy, hogy a fájdalom egyfajta áldás is. All right. Let's talk about our system of World Ventures. Na akkor beszéljünk a World Ventures szisztémájáról. Our system of World Ventures. This is what Yvette and I use constantly to build our business. Ez az a szisztéma, amit Yvette, a párom és én folyamatosan használunk, hogy felépítsük az üzletünket. This is the World Ventures business plan. Ez tulajdonképpen a World Ventures üzleti terve. Do you guys have this translated? Vagy elvileg. Perfect. Make sure you can download it, print it out, Az a use jó this. hír, hogy ez létezik nálunk is, még magyarul is megvan, simán ki lehet nyomtatni, és lehet fénymásolni belőle egy csomót. How many of you are using or have used the focus board? Ki az, aki találkozott már ezzel a fókusztáblázattal? Okay, great. Awesome. For those of you that haven't, Aki még nem, azoknak mondom, I encourage you to put this on your list as a must. hogy akkor írd fel ezt is a tennivalói listájára, hogy kell nekem egy ilyen fókusztáblázat. Great way to track your business. Ugyanis ezzel nagyon jól folyamatosan nyomon követheted az üzletet. The first we talk about is the success cycle. Az első, amiről ugye beszélni szoktunk, ezt úgy hívjuk, hogy a siker ciklusa. And the success cycle is very simple. Nagyon egyszerű dologról van szó. You make your list, Elkészíted a névlistádat, you invite, meghívod őket, you expose, megmutatjuk nekik. and when you expose, you may find a rep and or a business partner. Ugye akkor idáig általában két dolog tud történni, vagy klubtag lesz belőle, vagy vesz üzleti pozíciót is mellé. From there, somebody wants to do the business. Akik akarnak üzletet is, If they do the rep, do they actually become builders? és akkor mi lesz belőlük? Aki azt mondja, hogy belevágok az üzletbe, az mindenki elkezd hálózatot építeni? Not automatically, no. Automatikusan ez nem így szokott menni. To be a builder, they plug into the system. Ahhoz, hogy valóban építeni tudjanak, be kell integrálni őket a mi oktatási rendszerünkbe. A builder makes their list. Ugye az építő az, aki maga is nekiáll és leírja a névlistáját. A builder hosts travel parties. Az építő az, aki travel partikra meghívja az ismerőseit. A builder comes to trainings. Az építő az, aki eljön ide és tréningeken vesz részt. And eventually what happens is they turn into a leader. És előfordulhat egyszer csak, hogy belőlük valaki vezetővé válik. Personally, Yvette and I, we have over 100,000 members on our team. Ivetnek és nekem úgy együtt több mint 100 000 ember van a csapatunkban. I can count probably about one hand Nagyjából egy kezemben meg tudom számolni, on the key leaders who brought in the majority of that business. hogy ki az az 5 ember, aki összehozta ennek az üzletnek a nagy részét alattunk. So what is a leader? Szóval ki az, aki vezető? I think we use that word way too loosely in network marketing. Én úgy gondolom, hogy a network marketingben nagyon könnyen dobálózzunk ezzel a kifejezéssel. I'll give you my definition of what a true leader is. Akkor hadd definiáljon nektek, hogy szerintem ki az igazi vezető. A true leader Hát az igazi vezető is somebody olyas valaki, who's going to do World Ventures aki akkor is csinálná a World Ventures-t, with or without you. hogy akár ott vagy te, akár nem vagy ott. Even if you quit today, Éppen ha mondjuk te ma kilépnél, a leader will continue to go for their a dreams. vezető akkor is menne tovább a saját álmait valóra váltani. That's what a true leader is. Na ez az igazi vezető.
Not somebody, I can't afford the training. Nem az, aki azt mondja, hogy hát én nem engedhetem meg magamnak, hogy elmenjek a tréningre. Nobody on my team is listening to me. Úgyse nem hallgatnak rám az embereim a csapatomban. Nobody on my team wants to go to training. Senki nem akar a csapatomból tréningre menni. Leaders, no excuses, no opinions, and no complaining. Nincs kifogás, nincs vélemény, és nincs magyarázás. The beautiful thing about World Ventures is you don't have to build the leaders. Az a csodálatosan jó dolog a World Ventures-ben, hogy nem neked kell vezetővé formálni valakit. You know where the leaders come from? Tudjátok, honnan jönnek a vezetőink? The leaders come from our training. A tréningeinkből. A leader is going to be a leader no matter what. A vezető az vezetővé fog válni, akármi is legyen. So all you got to focus on is up here. De tulajdonképpen amire neked fókuszálni kell, az csak ez a felső rész. Make your list and invite and Lista, expose. meghívás, és így tovább. And you can have success. So we talk about the invitation, 5 ways to expose. Na, akkor beszéltünk a meghívásra, nézzük meg, hogy lehet megmutatni az embereknek ezt az egészet. These are the only 5 ways you can show World Ventures. Összesen 5-féleképpen lehet megmutatni a World Ventures. And make sure when you're showing it to them that you're doing it properly. És arra kell csak odafigyelned, hogyha valamelyiket csináljuk, akkor azt csináljuk úgy, ahogy kell. Talking to them about World Ventures is not doing a proper exposure. Hogyha így, csak így dumálunk a World Ventures-re valakinek, csak beszélünk, az nem rendes bemutató. So the first one is an online exposure. Ugye az első akkor legyen az online bemutató. You call them and clear the date. Lefixálod az időpontot. Make sure that they're in front of their computer. Akkor mikor odaérünk, lecsekkolod, hogy ott ül-e a saját számítógépe előtt. You do not email or text the link. Nem küldöd el előre a linket. You only give them the link when they're in front of the computer ready to watch it. Majd akkor fogod csak átküldeni neki a linket, amikor tudod, hogy most ott ül épp a gépe előtt, és van ideje, és oda fog figyelni arra, amit kap. Has anybody made the same mistake like I did? Nem tudom, hogy valaki esetleg már elkövette azt a hibát, amit én igen. Emailing, texting the link, hey, check this out. Linket küldözgetett embereknek, hogy ezt nézd meg. It doesn't work. Nem működik. Because you don't know whether they watched it, Mert fogalmat sincs, hogy megnézték-e, and now you're chasing them down. aztán utána így üldözheted az illetőt. Only give the link when they can see it in front of a computer. Csak akkor adjuk oda nekik a linket, amikor tudjuk, hogy most ott ül a saját gépe előtt, és tud rá figyelni. Number 2 way to expose is a one-on-one. Ugye a második fajta bemutató, ez a 1/1-es bemutató. This is where you go meet with a friend or family member at a coffee shop or at their house. Ezt azért hívjuk így, mert ugye te elmész egyedül, és találkozol egy emberrel, mondjuk egy kávézóba, egy baráttal, vagy valahol egy lakáson. It's you and one prospect. Tehát egy az egybe szembenéztek egymással. Third way is what we call a two-on-one. Akkor van a harmadik fajta, amit mi úgy hívjuk, hogy 2-1 ellen. Me and somebody else in World Ventures Ez az, amikor én, meg valaki más a World Ventures-ből go show one prospect. elmegyünk és letámadunk egyet. 2-on-1. Ketten egy ellen. Right? It's a little bit more efficient than a one-on-one Ez egy kicsit hatékonyabb, mint az 1/1, because there's 2 of us. de ugye mi ketten vagyunk. It's kind of like in a fight. Ugye Oviban már megtanultuk, hogy így jobban lehet győzni. One-on-one, I got a chance. Mert a 1 az 1 ellenben ott azért, hogy az esélyek egy kicsit But számnának. 2-on-1, we got a better chance. De ami ketten megyünk, akkor mi vagyunk jobb helyzetben. Number 3 Hármas. is a travel party. Ez a travel party. A home travel party. Bocsánat, otthon szervezett travel party. You invite people over to the house, you show the information. Elhívod magadhoz a barátaidat, és ott megmutatod nekik az egész sztori. What do you show? Mit mutatsz? Doesn't matter. Tulajdonképpen nem számít. It could be the video, Lehet ez egy videó, you can do the slides, lehet, hogy végiglapozod a bemutató szlájdokat. show something. Az a lényeg, hogy mutass valamit. The beauty of a travel party is you can show multiple people in one time. Ugye az a nagy előnye az ilyen travel partynak, hogy egy időben többen látják. So now you invite 10 people, 5 show up. Ugye ez úgy szokott menni, hogy elhívsz 10 embert, abból 5-en nem is jönnek talán. You exposed 5 people in one travel party. Akkor egyszerre legalább 5-en látták egy travel party. Got it? Vágod?
The last one is what we call a big shot event. És akkor az utolsó, amit mi úgy hívunk, hogy ilyen nagy travel info est, This is where we get a public venue. amikor egy ilyen nyilvános helyre megyünk. Maybe it's at a hotel or restaurant. Lehet ez egy étteremben, egy hotelben valahol. People invite their guests, Az emberek odahívnak meg ugye vendégeket, and you have a big shot do the presentation. és akkor van valaki, aki kiáll és tart egy ilyen bemutatót. Who is the big shot? Ugye ki az a nagy cápa, aki ott eljön, Doesn't matter. az se számít. When I first started Amikor én kezdtem a new team, az új csapatot, I was not even director. ugye még nem voltam direktor sem, amikor ott kezdtem, But guess who was the big shot? na akkor ki lett ott a helybe a újoncok közül, ki lett a nagy cápa, I was the big shot because I came in from out of town. mert hát én jöttem messziről abba a városba. And what do I mean by out of town? Ugye mit jelent az, hogy messziről jött ember? I drove 20 miles to another town. Legalább 30 kilométert kellett autóznom, hogy oda lehetett menni. I'm from out of town. Hát én máshonnan jöttem, az volt a lényeg, én voltam a messziről jött ember. The person does not matter as much as your edification of the person. Valójában nem az számít elsődlegesen, hogy ki az illető, hanem az számít, hogy te mit fogsz róla mondani a jelölteknek. This is one of the most important parts of our business, Ez az egyik legfontosabb része a mi üzletünknek, is learning how to edify. meg pedig be, hogy megtanult, hogy kell felépíteni valakit. And you don't have to be super successful to edify each other. És nem kell, hogy mind a ketten ilyen szuper, sikeres, csoda versenyzők legyetek, hogy egymást jól felépítessétek. Every single one of us has great things about us that we can focus on. Azt hiszem, hogy nyugodtan mondhatom, hogy minden egyes emberben van szerű, amire nyugodtan ráfókuszálhatok. Now you guys are lucky, you got some marketing directors and directors that are here locally. Ugye nektek az a szerencsés helyzetetek van, hogy vannak direktorok, marketing direktorok, akik itt vannak a környéken, lokálisan. The great thing about big shot meetings Az ilyen nagycápás rendezvényeken, is that there's social proof. az, hogy ott van egy ilyen, a közösség maga a létszám igazolja, hogy ez nem kamu. There's more people, more energy, Több ember van egy időben jelen, ugye több energia van a teremben, and usually the presentation is a great presentation. és hát jellemzően elég jó prezentációk szoktak ott. So now it's not in a home, it's in a public venue. Ugye ilyenkor nem egy otthonban, valakinél otthon történik ez az egész, hanem nyilvános helyen. So which one of these ways do you build your business? Na most, hogy ti milyen módszerrel építitek akkor az üzleteteket? What do you guys think? Szerintetek melyikkel érdemes? Vagy melyiket szoktad leggyakrabban használni? Ó, Oh, yes. így van. Oh. Ó, így. If you want your business to grow fast, you learn how to expose all the different ways. Tehát ha azt akarod, hogy gyorsan nőjön az üzleted, akkor mind az ötféle módszert meg kell ugye tanulni. Some may be a little bit better for you than others, Lehet, hogy lesz közülük néhány olyan, amire azt mondod, hogy az úgy jobban megy, mint a többi, but the goal is to expose. de az a cél, hogy bemutassunk. Nem úgy, így. So, when is the next event that you guys have? Na, mikor, what kind of event? Do you guys have anybody have travel parties, or do you guys have like a big event? Okay. Tehát mikor van ugye itt a következő olyan rendezvény, amit tudunk tartani? Ki az, akinél lesz valami mostanság, vagy már tervben van, vagy szervezkedik? Okay. I want you to. How many of you have an event in the next 7 days Ki az, akinek a következő egy héten belül van fixált that you can invite someone to? olyan rendezvény, amire meg lehet hívni embereket? Okay. If you're not raising your hand, Ha most nem emeled fel a kezed, you should constantly be having events to promote to. akkor elárulom neked, hogy mindig kell, hogy legyen egy olyan rendezvény a társadalomban, amire meg tudsz hívni. Tehát mindig kell legyen egy lefixált következő valami. That's what a professional does. Így csinálják a profik. How many of you have somebody on your names list that you want to show this week? Ki az, akinek van olyan név a névlistáján, akinek még ezen a héten ezt szívesen megmutatnám?
You want to go have coffee, you want to go to their house, you want to show them the information, yes? El akarsz menni egy kávéba, kávét inni vele, vagy elmenni hozzá, de valahogy be akarod neki mutatni, ugye? Great. Nagyon jó. Here's what we're going to do. Na mondom, hogy csinálj. Everybody take out your cell phone. Mindenki vegye elő a mobiltelefonját. Everybody show me your cell phone. Mindenki mutassa fel. Perfect. Now I want you to open up your contact list. Szeretném, hogyha megnyitnád ugye a elmentett nevek listáját, telefonkönyvedet. And I want you to find somebody És azt akarom, hogy egyet, that you want to invite akit szeretnéd meghívni, to either a travel party akár egy travel partira, or set up a one-on-one vagy lefixálni egy ilyen 1x1-et, or set up a vagy two-on-one. egy ilyen 2-1-et. We're going to use the invitation that we showed you earlier. Mert most azt a meghívást fogjuk használni, amit az előbb mutattam. You got to be in a hurry. Sürgősségérzetet kell Hey, tenni. listen, I'm at a training right now. I don't have a lot of time. Hogy figyelj csak, épp egy tréningen vagyok, csak egy percem van. And in a moment, you're going to invite 3 people Azt akarom, hogy 3 embert hívjál meg. to something this week. Valamire az elkövetkező egy héten belül, ami lesz. The goal is going to be to set 3 appointments. Tehát az a cél, hogy 3 időpontot tudjál lefixálni. If you call and it goes to answer machine, Ha mondjuk a hívás elmegy üzenetrögzítőre, don't leave a message. akkor ne hagyj üzenetet. Keep them curious. Hagyjad, hogyha kíváncsiskodjanak. Call the next person. Hívj egy másikat. When we make phone calls, before we start making phone calls, Mielőtt elkezdünk telefonálgatni, never, ever, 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 ever make phone calls sitting down. soha ne telefonálja ülve. Energy is everything. Mert az energia az, ami There's minden. not much energy when you're sitting down. És ha ülsz, nincs elég energiád. So in a moment, we're going to stand up Úgyhogy most fel fogunk állni, and we're going to walk around the halls. We're going to take 5 minutes. How many minutes? tehát 5 percünk lesz. Hány percünk lesz? But before we stand up, we need to get ourselves into a happy, joyful, powerful state. So if I can have my music guy again up here. Mielőtt belekezdünk, ugye megint feltanuljuk magunkat egy kicsit, kellene egy kis jó zene. I want everybody to stand up again. Úgyhogy álljon fel mindenki, And just for a few moments, és csak egy pár másodpercre we're going to move our body, we're going to smile, we're going to feel joyful, we're going to feel energetic. érezzük jól magunkat, mozogjunk. For about 10 seconds, I want you guys to jump up and down. I want you to
You thought I was going to do all the work. És azt hittétek, hogy majd én leszek az egyetlen, aki melózik. So, who would like to share somebody you talk to, a communication? Ki az, aki esetleg úgy érzi, hogy szívesen megosztaná a többiekkel, hogy mi történt vele ez alatt a rövid kis kommunikációs szünet alatt? Please Légy szíves, állj fel! Zsuzsi vagyok, majdnem elárultam, azt mondta, telefonálni kell. És kerestem, hogy hol meneküljek ki. When I heard what I have to do, how to escape. First of all, give her a round of applause. Ezt is nagy tapsot! Valahol el kell kezdeni. Szóval Zsuzsi vagyok, és azt kerestem, hogy hol meneküljek ki, amikor azt mondta, hogy most fogunk telefonálni, és pánik tört rám, és úgy éreztem, hogy most valahogy hangyába változott, hogy senki ne legyen észre. És elkezdtem lapozni a telefonomba alibiből, aztán rátaláltam egy olyan ember, aki mindegy, úgyse veszik felvettem. De hál' Istennek leszek és remél rá. Aztán jött a második a barátnőm, ő nem vette föl. Aztán jött a vörösvári barátnőm, és pont Siófokon van, ahol én lakom, én meg Pesten, azt mondja, nem tudok hozzá látni, mondom, nem baj, hétfőn nem megyek hozzá. Mikor érsz rá? Hát hétig tornázik. Mondom, 4-8 jó? Azt mondja, jó, gyere. Úgyhogy van egy időpontom. Négy embert hívtam fel, és van egy lány Helga, aki egy vendégünk, masszázsra jár hozzánk, egy edző, és ők síelni van a kép, és mondtam, ó Helga, ezt imádom, most síelni járok állandóan meg utazni, figyelj, mutatom kell neked valamit, hogyha hazajössz, úgy is akarok menni masszázsra, mondom, nem nevezném masszázs. És azt mondta, hogy jó, hívjam fel 18-án, és akkor jön el. Úgyhogy nagy élmény volt, most már annyira nem izzatott ennyire. Can you ask her a few questions? Hadd kérdezzek még. How long have you been with World Ventures? Mióta vagy a World Ventures-ben? Januárban. 6th of January. 6th of January. And when was the last time you made 4 phone calls for your World Ventures És business? mikor volt utoljára, hogy 4 telefonhívást így gyorsan eleresztettél egymás után a World Ventures-ben? Nem tudom, nem. Csak amerre járok, akkor ott beszélek. And it happens, just happens. This is an amazing reference. Azt hiszem, ez egy eléggé csodálatos ilyen referencia most. For you to know Hogy tudjátok, that even though your team members know what to do, hogy bár tudják az embereitek, mit kellene csinálni, when they go home mikor majd hazamennek, and they look at that 8,000 pound phone, ránéznek arra a 4 tonnás telefonkészülékre. being in an environment like this, Egy ilyen környezetben, mikor együtt vagyunk, it's a great opportunity ez egy nagyszerű lehetőség arra, for us to conquer our fears. hogy legyőzzük ezt a félelmünket. Because we're around other like-minded people Mert hasonlóan gondolkodó emberek körében vagyunk együtt. that are here supporting, Akik ugye támogatnak bennünket. that have that energy. És itt van ez az energia, amit tőlük is áramlik felénk. But this is not where the magic happens. De nem ez az, ahol a varázslat megtörténik, The magic happens behind closed doors. hanem ott a zárt ajtók mögött történik a varázslat. Odakint. When we know what to do, Ugyanis, hogy mi tudjuk, mit kell csinálni, but we don't do it. de nem tesszük. I encourage you guys to take this experience Szóval arra inspirálnálak, ösztönöznélek most benneteket, hogy fogjátok ezt a tapasztalatot itt, and have calling parties. és csináljátok ilyen telefonáló partikat. Call some of your team members over to the house. Ugye hívjátok össze néhány embert, aki a csapatotokba tartozik. Go to a coffee shop with some of your team members. Menjetek el együtt valahol egy kávézóba, Bring your list. vigyétek a névlistát, We're going to call together. és azt mondjuk, hogy együtt mindnyájan telefonálni tudunk. I'm so proud of you Nagyon-nagyon büszke vagyok, for stepping into courage hogy bátran, and not allowing that fear. és nem engedted, hogy a félelem, We all have that fear. ami mindegyikünkben ott rejlik, It's not about eliminating the fear. ez nem arról szól, hogy te
De visszakorlátoz valahogy ezt a félelmedet. It's about making the voice of the courage louder. Hanem egyszerűen, hogy ezt hangosabban enged szóhoz jutni. Congratulations. Gratulálok. Ha lehet egy mondatot mondanom, One more sentence. ez sokkal nagyobb feladat volt, mint bármit elmondani. Én bármit elmondok bárkinek, de ez még most is nem volt kiút. That wasn't the way out. You know what I love about this? How shy she was. Now she doesn't want to let go of the mic. Azt imádom benne, hogy olyan szerényen nem volt, az most meg úgy megfogta a mikrofont. Az egyik legnagyobb célom az, hogy több ezer ember előtt beszéljek. My goal is to speak in the front of thousands. Yes. I love it. Who else would like to share? Még Take valaki? two more. Még két embert szeretnék, aki egy kicsit úgy elmondaná. Right over here. Oké? Yeah. Attól. And when you stand up, please tell us your name. And Egyszer mutatkozz be, és mikor találsz. Sziasztok, Tóth Márk vagyok. 2 éve vagyok a World Ventures-ben. Érdekes feladat volt ez, még most is hívnak. Hogy én már letudtam ugye a névlistámat így már ugye a legelején, így a telefonomban, és nem tudtam, hogy kit hívjak fel. Practically when I started, I went through my name list in the phone, so I first didn't know again. Csak láttam azokat, hogy kikkel beszéltem, már kikre írtam rá. So I just saw, I called him, I wrote him, I texted him. És mégis találtam 4 olyan embert, But I found a phone. akit fel tudtam hívni, egyen már tudtam időpontot egyeztetni, a másodikkal pedig este 6-kor fogok egyeztetni. Second one said we should talk tonight at 6 p.m. És a többi 2 ember sajnos azt mondta, hogy dolgoztak. The two others said they are busy, they are working right now. perfect. Congratulations. Who else would like to share? Még valaki? Right over there? Yeah. Okay. Please stand up, tell us your name. Jó, mondjuk a neveket. Még mindig ilyen, most nem a nincs szereplés mániám, amikor megkérted azt, amit kértél, volt rögtön egy kifogásom, és volt véleményem róla. Pár másodperc alatt azt mondtam, hogy parancs értettem, és megteszem. Van egy csütörtök, van egy szerdai találkozó, van egy keddi találkozó, és most sietnünk kell haza, mert már ma este is van. One more. Na még egy valaki. Who else would like to share? Ki az, aki elmondaná? Szívesen? Tessék, itt van. Erre, mikrofon. Pancolonna vagyok, és január végétől vagyok és 4 telefont bonyolítottam, ahol kettő nem vettem föl, viszont kettővel sikerült beszélni, és egyeztettem időpontot ma estére, és holnap How many were not able to reach anybody? Ki az, aki senkit nem tudott elérni? Egyáltalán senkit nem tudott You elérni. didn't get a text back, you didn't talk to anybody? Semmi válasz, semmi reakció, semmi nem működő. Okay. How many of you talked to somebody? Ki az, aki beszélt valakivel? Or got a response from Vagy somebody? legalább visszaüzentek neki egy valami üzenetben. Okay. How many of you were able to set up at least one appointment? Ki az, akinek legalább egy találkozót sikerült lefixálni? About 25. That was 10 minutes. Ez ugye most 10 perc volt, összességében kb. 25 időpontot láttam ide ezek alapján. 10 minutes. 10 perc alatt raktuk ezt össze. And somebody says, I don't have enough time. És erre mondják azt emberek, hogy nekem erre nincs idő. I'm going
to share with you one strategy that helped me. Hadd osszak meg veletek egy olyan stratégiát, ami segített nekem. As a police officer, Ugye én rendőrként dolgoztam, working all the time, ez azt jelenti, hogy elég hosszú szolgálataim vannak, but wanting to build World Ventures. és hát valahogy mégiscsak bele kellett illeszteni, hogy építsem a World Ventures-t. One thing I did every day, Volt egy dolog, amit minden nap megtettem. I got an index card. Ugye volt egy ilyen kis, hát egy ilyen kis kartonlapocskám, And at nighttime, I would write 5 names on that index card. és minden este felírtam 5 nevet erre a kis lapra. The next day, Másnap, my goal az volt a célom, would be to call those 5 people. hogy valahogy ezt az 5 embert felhívjam telefonon. If I made all those 5 phone calls, it was a successful day. És hogyha mind az 5-öt el tudtam érni, akkor azt egy sikeres napnak könyveltem el. Didn't matter whether I talked to them, Nem számít, hogy sikerült-e velük beszélnem. didn't matter whether I set up an appointment or not. Nem számított az, hogy egyáltalán le tudtam fixálni egy találkozót velük. Just building that muscle of making 5 phone calls a day. Csak egyáltalán, hogy mondjam, annyira föl bodybuilding-ezzel magam, hogy fölbírjam emelni a telefonomat 5 darab telefonhívás erejéig. Sometimes I would have to make some of the phone calls in my 15-minute break. Volt, akit úgy kellett felhívni, amikor volt egy ilyen 15 perces pisi szünet, gyorsan akkor telefon. I don't have enough time. Nincs idő, ugye, mint tudjuk, kifogás. I don't care what job you are in. Nem érdekel, hogy milyen munkahelyen dolgozol. They have to give you a lunch break. Úgy gondolom, hogy ebédszünetnek mindenkinek jár. 5 minutes a day. 5 perc kell csak. Do you have 5 minutes a day to build your business? 5 percet az üzletedre? If I made the 5 phone calls, I celebrated. Hiszen ha megcsináltam mind az 5 telefonálást, akkor ünnepelhettem. Then that night, Aznap este I would put 5 new names on a card. vettem megint 5 nevet a kis cetlimre, My goal would be to call those 5 people. és az lett a holnapi célom, vagy a következő napi célom, hogy fölhívjam azt az 5 embert. I would do that 6 days a week. És ezt 6-szor egy héten megcsináltam. That's how many phone calls a week? Akkor ez heti hány telefon is? 30. 30. Do you have 5 minutes a day? Van 5 percen a napból. Could you make 5 phone calls a day? Tudsz 5-öt telefonálni egy nap? I challenge you to make 5 phone calls a day. Akkor kihívlak. 5 telefonálás minden nap. The more you do it, the better you get. Minél többször csinálod, annál jobb leszel benne. There's no other way. Másként ez nem működik. So I congratulate those of you Úgyhogy gratulálok mindazoknak, that followed your courage, aki a bátorságát összeszedve, and for those of you that maybe didn't, és ha mondjuk vannak, akik esetleg ennek ez nem működött, I encourage you to explore. arra bátorítalak, hogy fedezd fel magadban ezt a bátorságot. Because if you are not where you want to be, Mert ha nem az vagy, aki szeretnél lenni, those thoughts, ezek a gondolatok, those doubts, ezek a kételyek, those excuses, ezek a kifogások, those opinions ezek a vélemények cannot possibly be valószínűleg nem lesznek azok, what will get you your goals and dreams. amik segítenek eljutatni téged oda, ahova az álmaid hívnak. But it's up to you to choose. Te választasz, Excuses or results. ugye kifogások, vagy eredmények, Faith or fear. ugye, hogy félelem, vagy győzelem, Courage or doubt. ugye, bátorság, vagy kételj, And the cool thing I hope you know about by now is that you are in control. és szerintem most már remélem legalábbis, hogy ott tartasz, hogy rájöttél, hogy te kontrollálod ezt az egészet. Moving right along. Na, akkor menjünk tovább. Part of the focus board now is when you go and expose, De van egy olyan része ennek a fókusztáblázatnak, ami arról szól, hogy ha elmész és tartasz bemutató, you want to put the name there. ide be tudod írni az ember nevét. That's not your names list. Ez nem a te névlistád, ne keverjük össze. The only time you put a name there is when they see it. Csak akkor írod be az ember nevét ide, hogyha ő látta a bemutatót. So in month number 1, Ugye ez egy hónapban gondolkodok. you want to do at least 30 exposures.
És ugye itt 30 rubrika van, tehát 30 bemutató abban a hónapban. For the average person, for every 30 you show, 6 will say yes. Átlagban elmondható az, hogy 30 ember, ha megnézi a bemutatót, abból 6-an igent fognak mondani. Do you know what the amateur does? Tudod, mit csinál az amatőr? 24 said no. Azt mondja, hogy 24-en nemet mondtam. And they focus on the 24 that said no. És arra kezd el fókuszálni, hogy 24 nemet kapott. And when you really think about it, did the majority of people say no? És ha tényleg belegondolsz, hogy az emberek többsége nemet mondott? No. They have an excuse. Nem mondtak nemet, kifogásokat I hoztak. have to think about it. Gondolkodnunk kell rajta. I don't have the money. Nincs pénzem, I don't have the time. nincs idő. These things don't work. Az ilyen dolgok nem működnek. Whatever it is, I don't know enough Mindegy, people. mit mondanak, nem ismerek elég ember. Very few percentage actually say no. Valójában nagyon-nagyon kis százalékuk mond igazából nemet. You know what IMDs focus on? Tudjátok, mire fókuszálnak az IMD-k? The 6 that said yes. Arra a 6-ra, aki igent mondott. And then in month number 2, Jön a következő hónapunk, you do another 30 exposures. megint 30 bemutató. 6 say yes, 24 say no. Ugye ebből véletlenül 6-an fognak igent mondani, és nagyjából 24-en nemet. By month number 2, you'll have at least 12 people on your team. Akkor a második hónap végére 12 ember van a csapatodban. One of the greatest networkers in all of history. A hálózatépítés történetének egyik legnagyobb alakja, With millions and millions of followers, akinek több millió követője van, started with just 12. és arról híres, hogy csak 12 emberrel kezdtek. Month number 3, you do the same. Ugye a harmadik hónapban ugyanezt fogod csinálni, And what's great about this focus board, és az a nagyszerű ebben a fókusztáblázatban, it holds you accountable to your activity. hogy mérhetővé teszi számodra a tevékenységedet. If you start this today, Ha ma kezded, and 30 days from now, 30 nap múlva, you only have 10 exposures, azt látod, hogy csak 10 név van itt, don't complain to your leader, akkor ne a vezetődre don't complain to panaszkodjál, World Ventures, ne a World Ventures szidjad, don't complain to anybody why you're not making more money. senki ne szidja azért, hogy miért nem keresel elég pénzt. It's because you haven't done enough activity. Egyszerűen csak azért, mert nem elég effektíven dolgoztál. Make sense? Érted? Awesome. So that's the focus board. All this other stuff you'll go through and you'll learn about. A big part next is getting people to train. Ugye a következő fontos része a fókusztáblázatunknak az, hogy az embereink elmenjenek a tréningekre. Getting to IMD is not always easy and clean. Ha valaki IMD szeretne lenni, az nem mindig ilyen szép, kikövezett, egyenes, könnyű úton vezet. Things might get a little messy. Néha egy kicsit ilyen zavaros a sztori. You might have some chaos going on in your life and business. Ugye néha az ember életében, üzletében ilyen kaotikus események is tudnak történni. This is the focus board of one of our directors. Ez az egyik direktorunknak a fókusztáblázata. She followed the process and the system, Tehát követte ezt a folyamatot, ezt a szisztémát. got to director in less than 120 days. Kevesebb, mint 120 nap alatt lett direktor. Did she get a bunch of no's? Kapott egy csomó nemet szerintetek? Did she get her feelings hurt? Volt, amikor úgy rosszul esett neki ez? But she also stayed the course, De tartotta az irányt, followed the system, követte a szisztémát, and got to director in less than 120 days. kevesebb, mint 120 nap alatt direktor lett belőle. Can you follow a system? Tudnád követni ezt a Do you know szisztémát? exactly what to do? Tudod pontosan, mit kell csinálni? I have my list, Van listám, I invite, meghívok, I expose, bemutatok, I enroll, beléptetek. and then I promote the trainings. És aztán beszélek a tréningekről, felépítem. That's it. Thank you very much. Good night. Ennyi volt, köszi, jó éjszakát! It's not rocket science. Szóval nem egy ilyen nagy sebészetről beszélünk itt. So then the question becomes,
why do we not do the things we know we should do? Ugye most jön az a kérdés, hogy akkor miért nem csináljuk, ha már tudjuk, hogy mit kellene csinálni? Tell me why you haven't done enough activity. Na akkor mondjatok egy párat, hogy te miért nem csinálod, vagy miért nem szokás csinálni, akkor legyen így inkább. Just yell it out. Why haven't you Csak done úgy enough? kiabáld be, hogy miért nem? Miért nem? Nem szuraszön. It's not painful enough. The situation is not painful. Yes. Így van. Procrastination. Fear, procrastination, not enough Félelem, pain. halogatás, nem fáj eléggé. Either there's not enough pleasure or not enough pain. Ugye vagy nem eléggé fáj, vagy nem elég örömöt kínál a dolog. If I were to tell you right now, every single appointment you set up, Ha azt mondanám neked, hogy minden egyes lefixált időpontért, I will give you $1,000. adok neked $1000. How many appointments would you set up? Na hány bemutatót is fixálnál le? There's enough pleasure. Ugye egy kicsit több öröm várna rád. I got better news for you. Van egy jó hírem. IMD pays a lot more than $1,000 per name. Az IMD-knek valójában sokkal több mint $1000 a jövedelmük, nevenként számolva. Tehát ha megnézem az aktivitásomat, You will be IMD. ha ezt komolyan vennéd, akkor már rég IMD lennél te is. But see, in your mind, it doesn't connect. Tehát egyszerűen csak arról szól, hogy agyban még nem kötötted össze azt a dolgot, hogy lefixálod egy időpontot azzal, hogy keresel egy rakás pénzt. One of the reasons people don't take enough activity is because of fear. Az egyik ok, amiért az emberek nem eléggé aktívak a sztoriba, az, hogy félnek. Fear of rejection. Félnek a visszautasítástól. How many of you hate rejection? Ki az, aki utálja a visszautasítást? How many of you avoid not getting a no? Ki az, aki hogy elkerülné szívesen a nemeket? What if I told you there's a way that you could avoid getting a no forever? Mi lenne, ha azt mondanám neked, hogy van egy olyan módszer, amivel elérheted azt, hogy soha, de soha többé ne kapjál nemeket. Where from this day forward, Mostantól kezdve you will never ever get a no if I showed you this. soha, de soha többé nem fogsz nemeket kapni, ezt garantálom, ha ezt most megmutatom neked. How many want to know what it Ki is? akarja ezt tudni? If I tell it to you, you got to promise to use it. Oké, de ha elmondom, akkor megígéred, hogy használni is fogod. Yes? Okay, here we go. Na így meg. As soon as the presentation is over, Amikor vége a bemutatónak, you ask this question. megkérdezed ezt tőle. From a 1 to a 10, 1-től 10-es skálán, 1 being you didn't like any of it, ez abszolút nem az én világom, you don't want to travel or make money. nem akarsz utazni, nem akarsz több pénzt szerezni. 10 being this is the best thing you've ever seen and you're ready to sign up 10 meg now. legyen az, hogy erre vártam egész életemben. From a number 1 to 10, where are 1-től you? 10-es skálán te hol látod magadat? And they're going to turn to you. Oda fognak hozzád fordulni, And if they say a 6 or less, ha 6 vagy annál kisebbet mondanak, thank you for coming. This obviously is not for köszönjük you. a közreműködését. I'm looking for people who are 7s or nem better. neked való, olyanokat keresünk, akik legalább 7-es szinten vannak. Let's say that again. Mondom még 6 or less, 6 vagy annál kisebb, thank you. You're not who I'm looking for. köszönjük, ön nem felelt meg. This is not for you. Nem neked való. I'm looking for 7s or better. 7-es vagy annál jobbakat keresünk. You just told them no. Te mondtál neki nemet. And it is okay to tell people no. És ez teljesen oké, hogy te embereknek nem mondod. We're not looking for everybody. Nem mindenkit akarunk ide. Some people need to valet our cars. Ugye vannak olyan emberek, akiknek mondjuk le kell, hogy mossák az autóinkat. Some have to wait our tables. Vannak, akiknek föl kell szolgálni az étterembe elénk az ételeket.
So then if they say a 7 or better, Tehát ha mondjuk 7-es vagy jobbat mond, it's not to say that everybody's going to sign up in your business. ez még nem azt jelenti, hogy akkor mindenki be fog ugye lépni. Because they have that little voice just like you and I. Mert nekik is ott van ám a kis hang a fejükben, pont úgy, mint neked, meg nekem. They may give you an objection. És akkor ugye ilyen kifogásokkal lehet, hogy elő fognak állni. May give you an excuse. Ja, hát kifogások. And that's where learning how to handle the objections comes in. És akkor eljön az ugye, hogy meg kéne tanulni, hogy hogyan kezeljük a kifogásainkat. But just by asking that one question, you could avoid them telling you no. De ezzel az egy kérdéssel megelőzheted, hogy nemet kapjál választ. And you take your power back. És ugye visszavetted az irányítást magadhoz. And you do it with a smile. És közben még mosolyogsz is. So I want to share with you the system that we use at the closing process. És meg fogom nektek mutatni, hogy mi hogyan csináljuk a lezárást. That is the first question we ask every single time. Minden egyes alkalommal ezt a kérdést tesszük fel először a végén. If there are 7 or better, Ha 7-es vagy annál jobb, here's the next question. akkor jön a második kérdés. Number 1. What did you like best? Mi az, ami legjobban tetszett? I want them to tell me what they liked. Most azt akarom, hogy ő mondja el nekem, hogy miért jó a World Ventures, mi tetszik neki benne. World Ventures is like a buffet. Olyan ez, mint a svéd asztal. We have travel, Van utazás, we have business, van üzlet, we got training. vannak tréningeink. I want them to tell me what they like best. És én azt akarom, hogy ő mondja el én nekem, hogy mi tetszik neki ebből. Because what they like or saw may be different than what I like and saw. Mert ugye könnyen lehet, hogy ami neki tetszik, az teljesen más lesz, mint ami nekem tetszik. So as they're telling me this, I personally like to write it down. És amikor ő elkezdi mondani nekem, én legszívesebben ezeket le is írom. I love the travel, man. My family want to go on more vacations. Én nagyon szeretem az utazást, nagyon tetszik, mert a családommal nagyon szeretünk a vakációkra járni. The business looked really good. Az üzlet jól néz ki. I've been looking for a way to make residual income. Már régóta keresek valamit, amivel rendszeres passzív jövedelmet tudnék csinálni. If they give you a short answer, Tehát ha röviden válaszolnak, the travel. az utazás. A sub-question, Jön a kibontó kérdés. tell me more about that. Mesélj többet erről. Miért? Tell me more about that. Mondjál még róla valamit. Miért? And you do this. És ezt úgy jelezd is felé. Because you want as much information as you can get from them. Mert a lehető legtöbb információt akarod kihozni belőlük. Question number 2. Következő kérdés, Do you want to make a little or do you want to make a lot? hogy keveset vagy sokat szeretnél ebből? Ugye ez lehet akár pénz, akár utazás. If they just focused on the travel, Ha azt mondja, hogy csak az utazás érdekli mondjuk, do you want to travel a little or do you want to travel a lot? sokat szeretnél utazni, vagy csak úgy egyszer-egyszer? Most, if they're a 7 or above, will say, of course, a lot. Nyilván azt fogja válaszolni, aki már 7-es fölött van, azt mondja, hát persze, hogy sokat. Me too. Én is. Then you go to step number 3. És akkor megyünk a következő lépésre. Remember, we make decisions based on pain or pleasure. Ugye emlékszel, a döntéseket az emberek vagy a fájdalom, vagy az öröm hatására hozzák. Question number 3. Jön a következő kérdés. If you made more, what would you do with it? És ha mondjuk több jutna neked belőle, akkor mit csinálnál vele? This is where they start giving you more of their pleasure. Ugye most elkezdik mesélni a jó dolgokat. Man, Az öröm. I would take more vacations. Tehát ha többet utazhatnék, I'm writing down what they're telling me. akkor közben jegyzetelek. I will save up money so I can buy a house for my family. Vagy mondjuk tudnék félretenni pénzt, és akkor vennék egy saját családi házat. I would leave the job that I hate. Vagy ott hagyhatnám a munkahelyemet, amit utálok. They're telling you their goals. Tulajdonképpen elmondják a saját céljaikat. Then step number 4, question number 4, És akkor jön a következő kérdés. is going to create pain. Na most akkor egy kicsit a fájdalom oldalon menjünk el. And you must ask these in this order for a reason. És nagyon fontos, hogy ebben a sorrendben tedd fel a kérdéseket. They just saw World Ventures.
Látták ugye éppen a World Ventures, most vagyunk túl a bemutatón. They just told you their goals if they would make more money. Most éppen elmondták a céljaikat, hogy mit kezdenének a sok pénzzel. At your current situation, És akkor jön a kérdés, hogy a mostani helyzeted. how long is it going to take you to Mennyi idő kell még ahhoz, travel more with your family, hogy többet utazhass mondjuk a családodra, save enough money to buy a house for your family, félretegyi annyi pénzt, hogy megvehesd a családi házat, and leave the job that you hate? vagy ott hagyhassd a munkahelyet, amit utálsz. And I use their language exactly. Tehát gyakorlatilag szó szerint az ő szavaiknak mondom vissza. What happens in their mind Ugye mi zajlik ilyenkor az ő elméjükben? is they're going to look and they're going to say, never. Így néznek vissza rád, látszik, hogy a fejükben ugye pörögnek a kerekek, és akkor egyszer azt mondja, hogy Or, oh my God, it's so far away, I have no idea. vagy azt fogja mondani, hogy soha, vagy azt fogja mondani, hogy hát fogalmam sincs, hogy mikor. And then you say, congratulations, welcome to the team. És akkor te csak rámosasz, és azt mondod, hogy gratulálok, üdv a csapatünkbe. Gratulálok, üdv közöttünk. The psychology behind these questions, A pszichológia ezek mögött a kérdések mögött, asking them in this sequential order, hogy ebben a sorrendben föltéve a kérdéseket, if they tell you no, they're saying no to their dreams. ugye ha ők nemet mondtak, akkor a saját álmaikra mondtak nemet. How many follow what I'm talking about? Ki az, aki eddig követni tudott? So asking these questions will help you in the enrolling process. Tehát ezeket a kérdéseket föltéve megkönnyíted ugye a csatlakozását. When I got started, even today, Amikor kezdtem ma is, I wrote the questions down. leírtam a kérdéseket, I had it printed out with my folder. sőt, ez ott volt nálam, kinyomtatva egy ilyen A4-es papíron, And here was the transition at the end. és a következőképpen zajlott. Thank you so much for watching the presentation. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a bemutatót. The very next step in our system, A mi szisztémánk szerint most a következő lépés, listen to the language. tehát a következő szükséges lépés, mondjuk így a mi rendszerünkben, Most of you and me are not salespeople. ugyanis a legtöbben magamat is ide sorolni, nem értékesítők vagyunk. So we feel uncomfortable asking them to buy something. Ugye az ember általában ilyenkor kicsit kényelmetlen érzi azt, hogy vegyél már valamit tőle. Take the pressure off of you being a salesperson and put it on the system. Tehát ezt a fajta terhet, ezt úgy vedd le magadról, meg róluk is, egyszerűen fogd rá a rendszerre. And in your mind, it's not you asking the questions because you have to. Ugye innentől fogva az elméd ezt úgy éli meg, hogy nem te teszed fel a kérdést, azért mert hát a rendszer szerint most ezt kell kérdezni. It's the system. Ez a rendszer. The very next step Tehát a következő lépés in our system is for me to a ask you some questions. rendszerünkben az, hogy néhány kérdést tegyek fel neked. Is that okay? Oké? Awesome. Jó. I would pull the sheet out Előveszem az A4-es papíromat, and I would read the questions. és én olvasom a kérdéseket. From a 1 to 10, 1-től 10-es skálán, 1 being you didn't like any of it, 1 az, hogy ez abszolút nem nekem való, 10 being this is unbelievable, you're ready to sign up now. 10 az, hogy mindig erről álmodtam, ez kell nekem most azonnal. Where are you 1 to 10? Te hol látod magad a skálán? What did you like best? Mit tetszett a legjobban? You want to make a little, you want to make a lot? Kicsit vagy sokat akarsz ebből magadnak? If you made more, what would you do with it? És mit csinálnál ezzel, hogyha neked ebből több lenne? That's your current situation. How long is it going to take you to? És ha mostani helyzetedben minden így marad, akkor mikorra tudod ezt megvalósítani? Congratulations, welcome. És közöttünk. You ready to get started? Akkor benne vagy, ugye, hogy vele kezdjük. And I can't tell you how many times people would be looking at me. És el nem tudom mondani nektek, hogy az emberek hányszor volt, hogy így néztek neki a fejükből rá. You're just reading questions. Te csak ilyen kérdéseket olvasok fel. One of the number one reasons people don't sign up in your business is because they don't believe they can do it. Az egyik legfontosabb ok, amiért az emberek nemet mondanak, nem csatlakoznak hozzád, az az, hogy nem hiszik el, hogy ők is meg tudják csinálni. The more you could show them that this is simple,
Minél inkább tudod velük érzékeltetni, hogy mennyire egyszerű ez a történet, that anybody can do it, amit bárki meg tud csinálni, the more in their mind they'll believe that they can do it. annál inkább elhiszik önmagukról, hogy ők is meg tudják csinálni. Today, because we're all digital around the world, Mivel már egy digitális világban élünk, I have the questions on a picture in my phone that I pull up after I'm done with the exposure. gyakorlatilag én egy ilyen fényképet készítettem erről a lapról, és azt veszem elő a telefonomon. I'm telling you, as an IMD, I still read the questions. És bár IMD vagyok, én még mindig olvasom a kérdéseket. It's okay to read the questions. The 3 keys at the end És akkor a végén van 3 kulcsfaktor. is after you ask that final question, are you ready to get started? Amikor felteszed az utolsó kérdést, hogy akkor belevágsz te is. The first is going to be eye contact. Nagyon fontos a szemkontaktus. The eye contact is got to be normal eye contact. Ez egy teljesen normális szemkontaktus legyen. Sometimes people are very intense in their business. Mert néha az emberek nagyon az üzletükre fókuszálnak. And they're so driven and they're so nervous and they're... És már annyira izgulnak, és már annyira... Are you ready to get started? Na akkor kész vagy, hogy belevágjál? And you have this intensity about you. És úgy nézel rá, mint a vallatótiszt. Others, Mások, this is their eye contact. ilyen a szemkontaktusom. Are you ready? Kész vagy arra, hogy belevágjunk? People won't trust you. Az emberek nem fognak megbízni benne. Normal eye contact. Tehát teljesen normális. But make that connection when you ask the De final legyen question. meg a kapcsolat köztetek. Step number 2. Második lépés. People will sign up with people who they know and like. Hogy az emberek olyan emberekkel szeretnek csatlakozni, akit ismernek és akit kedvelnek. Sometimes people are so nervous they forget to smile. És ugye néha az emberek annyira izgulnak, hogy elfelejtenek mosolyogni. Or they're so driven that they just want to get to the next exposure and they forget to smile. Vagy annyira rá vannak kattanva a sztorira, hogy egyszerűen már erőfeszítéstől nem mosolyognak. So when you're asking these questions, Tehát amikor felteszed ezeket a kérdéseket, what did you like best? mi tetszett a legjobban? Smile! Mosolyog! Sometimes people are so excited about World Ventures, but they don't forget to tell their face. Tehát, hogy néha annyira lelkesek az emberek a World Ventures miatt, hogy egyszerűen ezt elfelejtik közölni az arcukkal. And in the beginning, you might want to hold it for a little while. És a még lehet, hogy egy darabig így meg is kell állnod, és így nézni rá. Step number 3 at the end, as you're asking these questions. És akkor a harmadik lépés. How many times does somebody say something? Hányszor volt olyan, hogy emberek mondtak valamit, And you hear a rep talk. és hallod, hogy a képviselő beledumál. For example, Például. what did you like best? Neked mi tetszett a legjobban? The travel. Az utazás. You know what? Me too. I knew you would love the Nekem travel is, én vacation. is nagyon szeretem az utazásokat. And you see that trip in Dubai? Láttad azt a Dubai I knew you would like. Szerintem And now we're reselling. most megpróbáljuk még egyszer adni neki ugyanazt. If you're doing most of the talking at the end, Szóval aki többet dumál, jelen esetben te, you're not doing it right. akkor nem jól csinálod. All you need to do is ask and listen. Neked egy dolgod van, kérdezz, Ask and figyelj listen. rá. So the third step, as soon as you're done asking the question, Tehát a harmadik lépés, ahogy föltetted a kérdést, shut your mouth. pofa be. Don't say anything. Nem beszélsz többet. Even if they are there at the end and you say, are you ready to get started? Amikor megkérdezed, még akkor is a legvégén, hogy na akkor kész vagy, belevágunk? And they don't say anything. És nem mond semmit, And there's this uncomfortable silence. és akkor egy ilyen kényelmetlen csönd van. It's not just uncomfortable for you, it's uncomfortable for Figyelj, them. nem csak neked kellemetlen, neki is. And you do everything you can to not talk. És te mindent elkövetsz, hogy befogd, nem szólalsz. Because the first person to talk Mert aki előbb megszólal, loses. az veszi. So I want to show you how it looks like. Megmutatom, hogy működik. Are you ready to get started? Na, akkor kész vagy belevágni?
practice this all the time until I got it Sokat in here. gyakoroltam, higgyétek el. Are you ready to get started? Na, kész vagy bele vágni? So here's what I want you guys to do. Elmondom, mit szeretném. So you don't have it here, but you have it in here. Tehát, hogy ne itt, hanem itt legyen. I want you to get with a partner. Forduljon a partneredhez. A and a B. A és B. I want A to go first. Azt akarom, hogy A legyen, aki kezd. And A, you're going to ask that one question. A fölteszik a kérdést, ezt az egyet, Are you ready to get started? akkor kész vagy bele vágni. A, you're going to smile. És mosolyogsz. A, you're going to be silent. És csöndeledsz. And B, I want you to be silent for at least 10 seconds. Azt akarom, hogy legalább 10 másodpercig bírjak. And don't say yes, don't say no. Ne mondjál semmit. And I want both of you to feel how uncomfortable it feels. És azt akarom, hogy mind a ketten érezzétek, hogy milyen kényelmetlen a helyzet. And then I want you to finally say yes. Jó? És utána azt akarom, hogy I want A to do that 3 times. A megcsinálja ezt 3-szor, And then you're going to switch. és utána csere. And then B is going to go. És utána B-re van soron, And you do the same thing. és ugyanezt megcsinálja. But I want you to hold the silence for 10 seconds. De tarts ki 10 másodpercet mindenképpen. Yes? Jó? All right, let's go. Gyerünk! I know the board knew this skill Tudtam, hogy a Gábornak már megvan ez, ismeri ezt a képet. when he asked Anita to marry him. Amikor ugye házas, vagy feleségül kérte Anitát. The question is, how long was the pause? A kérdés csak az volt, hogy milyen hosszú ideig tartott a szünet. How did that feel Milyen érzés volt? in the pause? A szünet milyen érzés volt? We're doing it in a controlled environment. Ugye azon dolgozunk most, hogy megtanuljuk a környezetünket kontrollálni. And I encourage you to practice that with your team.
És én arra ösztönözlek, hogy gyakoroljátok ezt a csoportban. Because the more you do it in practice, Minél többet csináljátok, gyakoroljátok, when it happens in real life, annál inkább a való odakint a valóságban, you've already prepared yourself. fel vagy már erre készülve. And what usually happens when you ask that question És hát, hogy mi fog történni, hogy amikor fölteszed ezt a kérdést leginkább, they're starting to process. elindul a folyamat az agyukban, Their little voice is starting to raise its voice. ugye ott a kis hangocska egyre hangosabban motyog odabent. Are you really thinking about doing this? Tényleg? Most ezen gondolkozol, hogy ezt csinálja? Tényleg? Is this real? Ez most igaz? Should I spend my money? Hogy adjam ki a pénzemet? Can I do this? Meg tudom én ezt csinálni? This is what they're thinking. Valami ilyesmi jár az agyukban. And when you leave them in the pause, És ha hagyod a szünetet, kitartod, they're going to go like this. valami ilyesmi lesz. It's crucial for you Nagyon kritikus számodra, to not just be in the pause, hogy nem csak hogy kitartod a szünetet, but to give off so much energy of certainty, hanem a magabiztosság olyan energiáit sugározzad ki, of confidence, én már ezt nem mondtam, of belief, a hit, while you're smiling, miközben mosolyogsz, that's what they're looking for. na ilyenek lesznek ők. If they see your belief Ha látják a te hitedet, and it does not come from words, ami nem a szavakból jön át, it comes from energy. hanem abból az energiából a szívedből, If they see you ask that question and they see you do this, hogyha ugye azt mondtam, hogy kérdezel, és akkor te most ezt látnád, that's begging. ez ugye kuncsorgás. That's not belief. Ez nem hitet sugároz. That's what they're going to feel. Na, ez az, amitől félünk. But if you have confidence, certainty, love, passion, joy, De ha ott van benned a magabiztosság, you're ready to get a started. határozottság, az öröm, akkor csatlakoznak hozzá. How many see the difference? Ki az, aki látta a különbséget most? The only way that happens is if you do it És ez csak úgy lehetséges, and do it again. ezt újra, és újra. Now you know from start to finish. Most már tudjuk a elejétől a végéig, I have my goals. megvannak a céljaink, I make my list. megvan a névlistánk, I invite the people. meghívom az embert, I expose them to the presentation. megmutatom neki, Now I know how to enroll. tudom, hogy kell beléptetni, How many follow? ki az, aki eddig vágja a témát. This business is not difficult. Nem egy bonyolult, nehéz üzletről beszélünk, ugye? And after you enroll and you celebrate, És miután beléptetted, elkezdesz ünnepelni! everybody say yes! Mindenki azt mondja, yes! Welcome to the team! Üdv a csapatban! Then we get hungry and go to lunch. Most már ebédeljünk, pedig